Antal Judit vagyok, több mint 30 éve dolgozom a mi gyönyörű szép szakmánkban, és számomra ez a szakma, ez nem csupán szakma, hanem hivatás. Nagyon-nagyon fontos, hogy professzionális termékekkel dolgozzunk. Az én szalonomban csak és kizárólag a minőségre törekszünk, hiszen úgy gondolom, hogy a mai világban ez most már egy alapelvárás és egy alapkövetelmény. Manapság nagyon nagy problémát okoz a hajritkulás és a kopasság férfiaknál és nőknél egyaránt. A plusz, ez egy hajsmink, ami visszaadja a hajhullás miatt megtépházott önbizalmat. Ezért esztétikus megjelenést biztosít a mindennapokban, de akár csak alkalmakra is egyaránt. Használata borzasztóan egyszerű, ezért társa lehet a mindennapokban, sportolás közben, munkában, jöhet szél, egy kisebb szitáló eső. 100% gyapotból készül, ezért nem irritálja a fejbőrt, abszolút hipoallergén hatása van, E-vitaminban gazdag, ami véd a szabad gyökök ellen. Mindenkinek bátran ajánlom, és nálam ki is próbálhatod.